questionable things. Üdvözletünk! Amikor nemrégiben felröppentek olyan hírek, hogy a Konami PC-re is megjelentetni a Castlevania Lords of Shadow 2-t, az öröm mellé egy kis hiányérzet is társult, hiszen az előtt csak is konzolokon tette tiszteletét. Sokan féltek, hogy így valami fontosról is lemaradnak, elvégre egy történet esetén nem csak a vége lényeges. Szerencsére a Konami nem akarja megfosztani az előzményektől a PC-seket, ezért a folytatás mellé az első részt is elhozza a számítógépeinkre, méghozzá nem is akárhogyan, lévén szinte minden extrát belepakoltak a kiadásba, amit csak tudtak. A játékban Gabrielt irányíthatjuk majd, akinek feladata, hogy a Földet megmentse a gonosztól. Ezt a cseppet sem könnyű munkát a fénytestvérisége bízza ránk, de nem ez az egyetlen indok, amiért szembeszállunk az árnyék királyokkal. Szerelmünk ugyanis halott, hősünk pedig mindenre hajlandó, hogy hőnszeretett oldalbordája visszatérjen az élők sorába. A Castlevania Lords of Shadow mindenképpen a Castlevania sorozat egyik kiemelkedő darabjának számít. A széria annak idején bőven produkált mély hullámvölgyeket, ezért minden tisztelet a Mercury Steamé, hogy ezt így sikerült összehozniuk. Játékmenet tekintetében egy hack and slash-el van dolgunk, amiben szépen lassan szörnyről szörnyre haladva törünk előre a célunk felé, miközben grandiózus bosszokat is a halálba küldünk. Pörgős akció, látványos csaták és kellemes hangulat jellemzi az egész játékot, de PC-n minden kicsit több lesz, mint annó konzolokon. A kiadáshoz alapból jár majd a játék két DLC-je, melyeknek hála további néhány óra extra játékidő üti majd a markunkat. Szintén nem elhanyagolható szempont az új bosszok feltűnése sem, akik még durvábbak és még nagyobbak lesznek, ráadásul még nehezebb lesz majd elbánni velük. Természetesen a fegyverek listája is bővülni fog, így harcolhatunk majd dobótörökkel, a kifejezetten effektív árnyéköklünkkel, de a jó öreg keresztünket sem kell elfelejtenünk az ellenségek legnagyobb bánatára. Bár a játék régen sem nézett ki rosszul, de a Mercury Steam jó voltából immáron eddig még sosem látott részletesség mellett kalandozhatunk. A framerate stabil 60-ra lett állítva, így jóval folyamatosabbnak hat a mozgás, a textúrák sokkal élesebbek, ráadásul a felbontás magasabbra állításával szinte tűéles képet kaphatunk, aminek hála bizony néha meg-megállunk majd csodálni a tájat. Reméljük az irányítás átportolása is remekül sikerül majd, de azért ajánlott egy kontroller beszerzése már most biztos, ami biztos. Jó tudni, hogy a játékból megjelent egy demo is, így ha ezek után sem tudod, hogy mit is kezdjél a PC-s kiadással, nyugodtan betődj rá a megjelenés előtt. A Castlevania Lords of Shadow annak idején remek sikereket ért el a konzolokon, és kicsit megkésve ugyan, de itt az alkalom, hogy a történet PC-n is kezdetét vegye. Bővített tartalom, szebb látvány és megannyi extra várja a rajongókat a monitorok előtt, amivel tökéletesen ráhangolódhatunk a hamarosan érkező folytatásra. Nehéz kalandok elé nézünk, te Gabriel sosem hátrál meg. Ugye te sem fogsz? Köszönjük a figyelmeteket. Sziasztok!